Állíts le. Megy az most. Állítsad Megy már, te nem állítsad már, hozd már ki a fütyülős üveget, az olyan, mint a mikrofon, azt belebeszélek. De nem áll, tényleg hosszat nem áll szégyelős vagyok. Jól áll, jól áll. Ezt tőlem tanultad, Jól baszol. áll, jól áll. Halló, szia, halló, mikrofon próba. 1, 2, mikrofon próba. Oh my god! Mert a Székelyvic? Kőbányai, világos. Na, Székelyvic? Nem? Mi az öreg? Fúj! Vagy mi esik a hol? Na. Székelyvic. Kicsi. Lejegülje neki. Mi a lámpalázad van, baszod? Mi látszik? Kigyulladtam. Mi csak buksi, ne bántsd a beáll. Buksi! Buksi! Te Bea, hogy néz ki a udvarum, mint a cigányok? Ja, nem, hogy kap be. Bea! Kap Bea! Elmegy az öreg Székely, felesége, meg a gyerek napodalomba, ülnek szépen anya, gyerek, apa, Kölök teszik a levest, és Kölök elkezd szürcsölni. Mondja neki az apja, fiam, ne szüpürtyüljé! Kölök les a szarja, szürcsöl, de kegyetlenül. Mondja neki apa megint, hogy fiam, ne szüpürtyüljé, mert szájon váglak! Kölök les a szarja, apja mit mondott neki, ezt csak az öreg zsumesz. Kölök leadja a fejét, anyát szájon vágja, ború, hanyat, húz a terítéket, mindent Kölök röhög, de kegyetlenül röhög. Öreg Székely, eszik, Kölök röhög, egyszer csak azt mondja neki az apja, ne rögjél, anyád is szüpürtyű. Minden reggel a hangot hallom, minden reggel. Ez az a ház. Hallom, benne a sapkát. Visszakomládok, ez az a ház. Jimbo! Ez az a ház. Kóla. Plédobozdu. Elcsőgetik ők kóla. Ez mit bánnak? Tessék mondani, apuka, hogy tetszik a apaság? Címke? Címke? Fordítsa a címkét. Az őző víz van. Várjál, címke, no? Ez faj. Ez van igazögé. Hallod minden reggel, hallom minden reggel. Ezt holnap fogjátok rögni a Youtube-on. Tudjád az után! Hallod, Levi? Gyere már ki, aztán majd beszélgessünk, hogy ülj le mellém. Valamit mondok. Szomjas vagy, látom. Már nem szomjas. Kőbány. Mutat. Egyes csapó. Azt mondja, Székely gyerek bemegy apjához, édesapám nem akar inni a tejét. Na, semmi gond, fiam? Megfogom a szarvát, belenyomom a vájóba. Te pumpálod a farkat? Jó. Úgy is tesznek, öreg Székely elkapja a szarvát, belenyomom a vájóba, Kölök. Egyszer elkezd szarni a tehén. Kölök föl ki, hát édesapám húzza ki a fejét! Hát fölkapta, hiszem volt! Azt Székely egyszer is kapja, aztán, hogy hát majd ő kimegy pisikélni. Bemegy. Anya nézi, hogy hát pisama. Ott a folt, és kérdezi tőle az anya, hogy mi van, apjú? Esik! Mondja tőle, fasz, fúj! Öreg Székely kapál. Nyomja, egyszer föláll neki a brén. Eldobja a kapát, iszkiri befele, berúgja az ajtót, azt mondja, vetkőz, baszunk! Ja. Hát az öreg azt mondja, mire levetkőzik, öregnek, szavasz 5:30. Aztán, jó van, azt mondja, hagyjad. Megint kimegy kapálni, egyszer megint föláll neki, iszkiri befele, berúgja az ajtót, azt mondja, vetkőz, baszunk! Hát megint az öreg lány levetkőzik, szavasz 5:30. Hát jó van, azt mondja, hagyjad. Nem áll, előtted a poét! Előtted a poét! Öreg azt mondja, kibaszol az öreggel.
nem öltözik föl, és akkor majd nagyon jó lesz. Hogy ez? Nem fogod. Egyszer látja az öreg eldobja a kapát, üszkéri befele. Kinyitja az ajtót mesztelenül. Kiáll az ajtóba. Várja az öreget. Kifeszül az öreglány 100-os bejárati ajtóba, hogy hello, szia vagyok. Öreg nézi az öreglány, ott van mesztelenül. Tetszik lassan. Így, bimbóra. Bimbó, Rainbow. Öreglány kifeszül, egyszer az öreg észreveszi, azt már messziről kiabál neki, hey, a kurva anyádat, te is most akarsz basszni, mikor ég az istáló! Oh, Gamia! Tudja meg! Oh, ez az Gamia! Megvan? Igen. Mehet! Rendőr megállítja a cigány, látja vezetni a lovat. Te cigány, honnan van az a ló? Jaj, biztos urat, én a sakkon nyertem. De cigány, sakkon, ne hülyés. Hát komolyan! Hát én ütöttem a parasztot, a gazsi meg lépett a lóval. Kocsmába. Ölt egy felest! Megküldi a felest. Hé, vannak még megmagyarázhatatlan dolgok. Hé, egy felest! Megküldi. Hé, vannak még megmagyarázhatatlan dolgok. Ez így megy 5-6 feles után, ezt csak megkérdez a pincérlány, hogy de, bátya, de miért most vannak megmaradni? Ez most mit jelent? Jaj, tudja drága, hát az úgy történt. Hát tudja, mikor az volt, hogy bementem az istálóba, 3 lábú fejőszik, leültem, fejem a riskát, a köcsög kirúgja. Lekötöttem a lábát. Fejem a riskát, kibassza a farkával. Hát majd így 3 lábú fejőszik, a tehén alá. Főbasszom a gerendához, nadrágszíj le, mert hát ugye nincs mivel főkössem a farkát. Lecsúszik a nadrágom, abban a pillanatban belép az asszony. Hát, vannak még megmagyarázhatatlan dolgok. Mehet, cigány kimegy vadászni, lelő egy vaddisznó. Hát és persze ki semmiről nem tud. Jó gyors volt. Megy, vaddisznó a vállon, egyszer megállítja a rendőr, hogy te cigány. Ott egy vaddisznó a vállodon. Honnan loptad? Én nem loptam semmit. Mi van a vállamon? Ott egy vaddisznó. Jaj, egy vaddisznó! Meg akkor jól. Bimbi! Tetszik a haszon! Tetszik a köldököm, mi? A barna izékot közében. Szerintem nem normális. Miért? Hello, gyanús a dolog. Székely gyerek beszalad, azt üvöltözik. Édesapám, csuklik a ló! Hát fiamat, akkor adjál neki, de nem úgy, hanem össze! Cigány megköltözik az új házba. Nézi, kurva anyját csillag. Hát azt ebben hogy van világ? Nézelődik, nézik, nincs Pedro. Fogja fölkapcsolni. Hey! Így gyullad a lámpa, te gyors vagy, kettő. Találós kérdés. Egy zsiguli. 4 cigány, mutatom. 4, 1, ja nem, 4, 3, 2, 1. Megy a hídon át, megcsúszik, átszakítja a korlátot, beleesik a Dunában. Na mi ez? A pocséklás, hát a zsiguli 5 személye.